1. Lady Stark, nem vártam, hogy viharvégben találkozunk. Magam sem vártam, hogy itt leszek, Lord Stannis. Tényleg te vagy az? Ki más lenne? A zászlód láttál, nem voltam biztos benne. Kinek a zászlóját hordozod? A sajátomat? Helyes, ha egyforma lobogónk lenne, a csata zűrzavarba fúlna. Miért lángol a szarvas? A király a fény urának lángoló szívét választotta jelképül. Á, te bizonyára a hírhedt tűzpapnője vagy. Fivérem, már értem, miért lettél vallásos idős korodra. Vigyázz a szádra, Renly! Hidd el, megkönnyebbültem. Kételkedtem, hogy vakbuzgó lettél. Szürke vagy, merev és unalmas, de Jámbor biztosan nem. Ereszkedj térdre a fivéred előtt. Ő az úr választottja. Sóban és füstben született. Sóban és füstben született. Sonka talán? Másodszor is szólok. Halljátok magatokat! Ha a fiaim lennétek, bezárnálak benneteket a hálótermetekbe, amíg eszetekbe nem jut, hogy fivérek vagytok! Meglep, hogy a fivérem mellett látlak, Lady Stark. A férjed az én öröklésemet támogatta. Lord Eddard a fejével fizetett ezért. Te mégis a trónbitorló mellé állsz, és engem leckésztetsz. Közös az ellenségünk. A vastrón engem illet, jog szerint. Aki ezt tagadja, az ellenségem. Az egész királyság tagadja Dorntól a falig. Az öregek utolsó lehelletükkel tagadják, a meg nem született gyerekek az anyjuk méhében. Senki sem akar téged a királyának. Nem szereztél barátokat, fivérem, de annak, akinek nincs barátja, hatalma sincs. Szülőanyánk emlékéért adok neked egy éjszakát, hogy jobb belátásra térhess. Vondd le lobogóidat, járulj elém hajnal előtt, és visszakapod régi helyed a tanácsban. Az örökösömnek is megnevezlek, amíg fiam nem születik. Máskülönben elpusztítlak. Nézz végig a mezőn, fivérem. Látod a lobogókat? Azt hiszed, néhány vászondarab királyát tesz? Nem. Királyá azok tesznek, akik a vásznat tartják. Meglátjuk, Renly. Ha eljön a hajnal, meglátjuk. Tarts bűnbánatot, Lord Renly, mert az éj sötét és tele iszonyattal. Hinnétek, hogy egykor szerettem.